A Száma amerikai székhelyű alapítvány 2009-ben alakult Washingtonban azzal a céllal, hogy a Szerbiában működő kórházak és egészségügyi intézmények munkáját, infrastruktúráját korszerű berendezésekkel támogassák. Do sada smo uradili preko 40 projekata, uložili smo malo manje od $1.000.000 američkih dolara u projekte, konkretno u opremu, u to što je kupljeno i donirano domovima zdravlja i zdravstvenim ustanovama u Srbiji. Organizacija je zasnovana čisto na volonterskoj osnovi, znači svi to mi radimo dobrovoljno, o svom trošku i putujemo i pokrijemo troškove rada organizacije kako bi sve te donacije zaista našle put na pravo mesto, tamo gdje ljudi zaista žele da pomognu. Dr. Balog András az Adai Egészségház igazgatója, és Snežana Strahinics főnővér megkeresésének örömmel tett eleget az egészségügyi társaság. Így került birtokukba a betegek újraélesztésénél használatos korszerű berendezés. Ez egy és nélkülözhetetlen eszköz a mentőszolgálatnak a munkájában, és azt mondhatom róla, hogy nagyon korszerű, értékes, 830 000 dinár az értéke. Az Egyesület, ez egy szerb és amerikai egészségügyi társaság, akik Amerikában gyűjtenek, és az itteni szerbiai egészségügyi intézményeket kívánják ezzel segíteni. Az Adai Egészségházban dolgozók munkáját ezzel a mostani készülékkel együtt jelenleg 3 defibrillátor segíti. Mindemellett félautomata készülékek is rendelkezésükre állnak.